Az edény aljára, amiben majd az oldalast fogjuk sütni, először teszünk egy kis olajat, hogy kerüljön a hús alá olaj. Aztán szépen így kitesszük a húsokat, amit besózunk. Megszórjuk egy pici köménnyel. És egy pici borssal. Aztán megfordítjuk. Aztán ide is rakhatunk köményt, ha szeretnénk, de köményből azért olyan sokat ne tegyünk. És akkor bele fektetjük az olajba. És ezt egészen addig ismételjük, még az összes hús meg lesz fűszerezve. Egyébként én ezt a regnót vásároltam. No, amikor ezzel meg vagyunk, be van fűszerezve, akkor teszünk közé egy-két babérlevelet. Egyébként ez az anyukámnak a receptje, ahogy most csinálom, mert nekem van fönt ilyen sütőben sült oldalas, ez is nagyon finom. És aztán hagymát és fokhagymát teszünk közé. Ez körülbelül egyébként ez a hús olyan 1,1 kg, vagy valahogy így jött ki. Ez majd be fog közé hullani, ahogy összemennek a sütés közben a húsok. Így, és akkor erre még egy paprikát összevágunk. Nekem nem volt itthon ez a TV paprikából egy nagy, úgyhogy tettem hozzá erős paprikát, csak én kivágom az erejét, de az erejével együtt bele lehet rakni, tehát aki szereti, ha csípős egy picit. És akkor még egy pici olajat öntünk így rá. Körülbelül egy 1 deci olaj. Az biztos, hogy kerüljön, meg hát ugye még ez is fog ereszteni magából. És ami még fontos, hogy vizet is öntünk alá, ebből is egy 1 decit körülbelül. Most az egészet lefedjük, körülbelül 1 órát fogjuk majd sütni, és akkor így fedő alatt kezdjük el ezt az egészet, és aztán majd így meg is forgatjuk időközben. Még lehet beletenni egy paradicsomot félbevágva, anyukám azt is szokott, én azt most kihagyom. 9-es fokozaton kezdjük, és amikor eléggé, tehát már elkezd itt sisteregni az egész, akkor visszavesszük 4-es, 5-ös fokozatra, attól függően, hogy mennyire erősen sül. Közben a krumplit, körülbelül 1 kg krumplit fölteszünk fölni, teszünk bele a főzővízbe pár szem babérlevelet, és megsózzuk. És amikor megpuhult, akkor levesszük. Ahogy elkészült a krumpli, leszűrjük, kiszedjük először a babérlevelet, majd leszűrjük, hideg vízzel áttöblítjük, és zsiradékot fogunk most melegíteni, amiben majd a tört krumplit elkészítjük. Ez egy jó 2 evőkanálnyi disznózsír egyébként, amit most melegítek, ezen a legfinomabb a krumpli. Erre ráteszünk egy jó nagy fej hagymát. Amit alaposan lepirítunk. Miután ilyen szép barnás lett a hagyma, a
akár kicsit mégis oda is kapott egy-egy részen, akkor van kész. Erre teszünk egy pici köményt, nem sokat, csak egy pici, egy ilyen kis kanálnak a hegyét, egy pici paprikát, piros paprika, és egy kicsi só, ki mennyire sósan szereti, és aztán levesszük a lapot, és jöhet bele a krumpli. Jól összeforgatjuk, nem baj, ha törik, hiszen ez a tört krumplinak a lényege, ezért ez a neve. És ilyenkor még egy pici borsot is teszünk rá, és aztán megkóstoljuk, hogy elég ízes-e. Valaki össze is töri a krumplit teljesen, itt van hozzá a kis eszköz, ez a kis krumpli nyomó, ezzel meg lehet egy kicsit törni még a krumplit, de szerintem így is törik rendesen, hogyha megkavargatjuk alaposan. Így. És akkor meg kell kóstolni, mert ez az a jó, hogyha jó sós. És akkor utólag, ha valaki jobban, borsosabban szereti, akkor rakhat még rá egy kis borsot. Én nem teszek rá több zsíradékot, mert akkor már nagyon-nagyon zsíros lesz, de valaki azt szereti, hogyha így folyik rajta szinte a zsír, ugye ez megint ízlés kérdése, akkor több sertészsírt kell használni. Ez tulajdonképpen el is készült, úgyhogy még az oldalasra kell várni. Az oldalas, hogyha nagyon sok levet ereszt, most már nekem 7 perc van hátra az 1 órából, le is vettem a fedőt, egy pici vizet leöntöttem róla, mert most oda kell majd egy kicsit a végén még kapatni, hogy ilyen szép színe legyen, de akár ezt sütőben is tehetjük, hogy rágrillezünk. Az fontos az oldalasnál, hogy akkor van kész, hogyha így belemegy a villa. Tehát tulajdonképpen akkor, amikor így a csont mellett is, nem kell erőt kifejtenünk ahhoz, hogy a villát beleszúrjuk. No, most ez még itt egy picit főhet, például, láttátok, nem tudom mennyire, ezen az oldalon már belemegy, de a másik oldala az még kicsit jó, hogyha belekerül ide a folyadékba. Így, tehát az a lényeg, amit mutattam, hogy azonnal belemegy. Jó sok levet leszettem egyébként róla merőkanállal, és most már elkezdett megsülni az alja, mivel alig van benne lé, már lehet is itt látni, hogy ezt most fordítottam meg, hogy az alja már megsült. Úgyhogy most nincs más hátra, mint hogy megvárjuk, hogy szépen az alja ilyen szépen piros legyen, aztán megfordítjuk, és így fogjuk minden oldalát lesütni a húsnak. Elkészült az oldalasunk, minden oldalára megforgattam, tehát ott kell mindig egy picit hagyni, és akkor meg a babérleveleket közben kiszedtem, hogy azok ne legyenek, majd ne adjanak túl erős ízt esetleg a húsnak, amikor kihűl. Én mindig ki szoktam szedni a babérlevelet, a bablevesből is, meg mindenből, úgyhogy most nincs más hátra, mint hogy tálaljuk.